hogy valakik meg akarják tölteni a 15 000 fős MVM csarnokot egy Depeche Mode tribute koncerttel. Ezért is lett az a cím, hogy Special Tribute. Fantasztikus. Én ezt nem gondoltam volna, amikor tínédzserként elkezdtem kupákolni. Ha ezt kihagyja, azt nagyon bánnám. Én úgy tudom, hogy azért a Depeche Mode fan klub az eléggé véri volt, hát nem? Már most, ahogy beszélünk róla, lébabőrös lettem. Sokan azt mondják a Depeche Mode, hogy ez egy buzi zene. Nem, én szerintem nem. Ez úgy kezdődött, hogy az őskorban az ősember sípokkal utánozta az állatok hangját. Aztán a híres diszkó korszakban megjelentek az elektronikus hangszerek. Duran Duran, Bros, Kraftwerk, David Bowie, James Charles. Depeche Mode. 1980-ban megalakult a Depeche Mode. Egészen új hangzással és hangszínnel álltak elő. Például a szín az az, hogy egy vonószenekar hogyan szólaltat meg egy hangot. Annak van egy színe, és ugyanezt a hangot hogyan tudja megszólaltatni, vagy egy akkordot hogyan tud megszólaltatni egy torzított gitár. Ezzel az új hangszínnel valamit eltalálhattak az emberi lélekben, mert a srácok még nem voltak 20 évesek, és már befutottak. A Depeche Mode-nál egy olyan hangzásvilág jelent meg, ami kvázi úttörőnek számított még. Ami még érdekesebb, hogy nagyobb sikerük volt a keleti blokkban, mint a saját hazájukban. Valóban Angliában valamiért annyira ragaszkodtak ehhez a klasszikus zenekari felálláshoz, és ahhoz, hogy mi az, hogy egy zenekarban nincs dob, meg gitár, meg ugye a klasszikus hangszerek. Vagy szóval egy ilyen kellemetlen valaminek kezelték őket. Mert ez minden csak nem zene. De csupa félhang, meg az a dobolás, hát nem kell dobolni. De miért voltak itthon ennyire népszerűek? A Depeche Mode az többet jelent az életem mindig. Többet jelent az életednél a Depeche Mode? Igen. Mert? Hát az jó. Nekünk nagyon buja volt, és valahogy nagyon hívogató, és nagyon szépen össze tudta terelni azokat a tiniket, akik így valahogy ellenálltak az akkori rendszernek, meg a szabályszerűségeknek. 1987-ben alakult meg a Depeche Mode Fan Club a Pecsa egyik alintézményében, a Csillagfény diszkóban. A rajongók azonban egy idő után kisajátították a diszkót. Aztán úgy döntött a Petőfi Csarnok vezetősége, hogy akkor ezt inkább szeparálják, és legyen egy klub, beállt egy havi rendszerességre, tehát minden hónapban volt egy buli. De miért voltak itthon ennyire népszerűek? Van az ikonikus segrázása, és van az, amikor könyökből tapsol. Innét indul el a taps, és így. És van a forgás, Dave Gahan-féle forgás. Kvázi klasszikus popdalokat csináltak, nevezhetjük így, bár kicsit sötétebb tónusban, és ezt vegyítették ezzel a soha nem hallott hangzással, és ez adta az egésznek a különlegességét, valami ölcsenet, ami senki más nem csinált hasonlót akkoriban. Érteni vélem inkább azt mondanám, hogy az az újszerű hangzás az elektronikus elemekkel, meg ezzel a dark stílussal így sugalt egy olyan rebelis megközelítést, ami így a korszellemmel valahogy rímelt. Mit gyászolt? Gyászoljuk a világot. Én nem gyászolok, hanem megtagadom a világot. Ezeket a nagyon egyedi elektronikus hangszíneket tovább fokozták olyan zajokkal és effektekkel, amiket szó szerint az utcáról vettek fel. The idea is to roll the pebble on this piece of metal along here. A Pipeline első dallama például vascsövek ütögetéséből épült. Ezt a hangot vették fel egy akkori magnóval, majd torzították és módosították a hangszíneket. Aztán itt pingponglabdák hallhatóak. A strip ritmusát Dave Porsche-jének a hangja adja, amit visszafele játszva lassítottak. Biciklikerékküllő,
1990-ben a magyarok a rajongás élére törtek. És a Depeche Mode rajongók és aktív klubtagok megszerveztek egy 36 órás tömény Depeche Mode zenéből álló napocskát és éjszakát. Azzal a céllal jöttem ide, hogy én ezt egész 36 órát teljesítsem. Érzem, hogy egyedül vagyok és a mód, és szóval mintha csak nekem játszana. És miért voltak mindig feketében? Sötét az a legjobb. A jelképük Depeche Mode. Ezt nem tudom, hát ők választották. Fekete az, hogy belemenekülök egy olyan dologba, ami fekete, és akkor nem vagyok olyan feltűnő, úgy érzem, de mégis feltűnő vagyok, mert furcsa, hogy feketébe járok. A kezdetekben pont úgy néztek ki, mint bármelyik szinti popzenekar. És aztán jött a képbe Anton Corbie, fotós, rendező, aki arcot faragott a csapatnak. A zenekar zeneiségét és személyiségét jelenítette meg a fekete-fehér felvételeken, melyek aztán a Depeche Mode saját jegyévé váltak. Azt mondd meg, hogy ki tudta a legjobb déves hajat vágni. Az Anna tudott ilyen kocka hajat vágni, viszont a felfoghatatlan ideig csinálta. De miért voltak itthon ennyire népszerűek? Míg a nyugati zenekarok többsége Bécsnél megállt, addig a Depeche Mode kifejezetten ragaszkodott hozzá, hogy a vasfüggöny indenső oldalán is fellépjen. Én azt érzem, hogy volt bennünk annak idején egy ilyen kiszakadás vágy ebből a szocialista, nem tudom mi az Isten volt, az mert én annyit azért nem éltem. És első nyugati zenekarként léptek fel a szocialista blokkban 1985. július 23-án. Egy héttel később pedig Varsóban, majd 87-ben Prágában, 88-ban pedig Kelet-Berlinben. És ez az ipari elektronikus hangzás megpiszkálta a lelkünket, és a világ egyik legnagyobb rajongótábora épült Magyarországon, ami 2015-ben Hát tulajdonképpen a Petőfi Csarnok megszűnése, a rajongók öregedése vagy kiöregedése eredményezte azt, hogy a klub ugye elköltözött, és a havi rendszerességről átálltunk egy ilyen évi 3, évi 4 buli megrendezésére az Aquarium Klubban. Hát én magam igazándiból nagyon ellene vagyok a tribute zenekaroknak. Worst of violence, the silence, no clutching into my little world. Not bad, not bad. Now you. Who's like violence, break the silence, come crashing into my little world. Ez is lett az a cím, hogy Special Tribute, mert hogy bármilyen előadó, aki színpadra lép, nem utánozni szeretnénk, hanem valami teljesen új hangzást szeretnénk létrehozni. Nem mi kell, hogy érdekeljük őket, hanem az a produkció, ami ebből az egészből megszületik. Hát minden koncert erről szól, igen, hogy találkozol olyan emberekkel, akik ugyanúgy éreznek az általad kedvelt zenekar iránt, mint te. Hát különben otthon is hallgathatnád, nem? Összeültünk a Ricsivel, a karmesterrel, és ő meghallgatta, megnézte, hogy én hogy csinálom ezt az egész loopokra épülő rendszert, és pillanat alatt átlátta, és az egész énekkórust úgy vezényelte, minthogyha az is csak egy plusz egy sáv lenne az én rendszeremben. Nekem zenészek vannak, zenei produkciók vannak, nekem mindegy, hogy valaki tekergeti a gombokat, vagy virtuóz módon játszik egy hangszeren. Hát igazából az derül, hogy a zene az zene. Én hallom a férfikat, ahogy megtámasztják ezt az egész művészetet, fantasztikus, és közben hallom benne a szimfonikus zenekart, és hallom az eredeti dalokat. Ez nem egy Depeche Mode koncert. Magyar művészek feldolgoznak Depeche Mode dalokat. Nyilván nem Dave Gahan imitátorként állunk színpadra. Hát egyáltalán nem akarok utánozni Depeche Mode-ot, hanem rohadtul örülök annak, hogy tisztelekhetek a munkájuk előtt, és hogy hozzányúlhatok akármelyik dalukhoz, és azt a legnagyobb tisztelettel úgy adjam vissza a közönségnek, hogy egy picit magamat is bele fogom tudni tenni. Egy olyan tribute-szerű megemlékezés lesz, ami nem is akar Depeche Mode lenni, mert nem tudna, mert Depeche Mode-ból egy van. Szóval nem egy elmebára készülünk. És ez biztos, hogy az MVM Dome kell? Sehol máshol nem fér be. Tehát, hogy ez a produkció, ez nem fér el máshol. Azok a rendezvények és a produkciós megoldások, amiket a projektjeink során megvalósítunk, megértek arra a szintre, hogy egy ilyen nagy álmot, egy nagy MVM Dome-os
2 órás koncertet bemerjünk vállalni. Ez azért egy bátor lépés, de nincs más utunk. Tehát ezt nem lehet kicsibe csinálni, kedvesen, néhány száz, akár néhány ezer emberrel. Ezt itt nagyot kell álmodni. Reminding me of so many other nights, but not like tonight. Csak el fognak minket megdobálni. Hát hogy is mondjam, ez egy ünnep, ez egy fekete ünnep lesz.